Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Tizenéves korom kezdetén kaptam meg az első Commodore gépemet, gyakorlatilag azzal kezdtem játszogatni, mint mindenki. Úgy gondolom, a játék az elsődleges szempont egy számítógépben, utána pedig kialakult az, hogy valamit alkotni kellene. És akkor jött általában a demos, tehát a szín életet gyakorlatilag a demókra, programozásra elkezdett érdekelgetni. És akkor úgy egyik dolog jött a másik után. Az első gépem olyan 85-6 szerintem körülbelül abban az időszakban volt, egy Commodore Plus 4. Hát akkor már igazából kapható volt a Magyarországon, és akkor kommunistáról ezek szerintem lekerültek, vagy legalábbis nem olyan horribilis áramkor voltak kaphatóak. És hát nekem a vidéki gyereknek ez egy csoda volt, tehát egy értetlen dolgot már tévéhez képest, és egy borzasztó, hogy úristen, ide szakadt a világ nekem. Nyilván az emberek annak idején megvett egy ilyen gépet, az kapott 2-3 programot, az gyárilag úgy állt hozzá, de ez nagyon hamar szűknek bizonyult. És akkor az ember elkezdtek elsőn az ismerősöket, kinek van még ilyen gépe, csedégettük. Akkoriban ez ilyen kazettán voltak a programok, tehát kazettás mágneszáros rögzítés volt, és egymás között csedégettük a kazettákat, próbálgattuk, másolgattuk gyakorlatilag, és így kézről kézre terjedt. Azt a dolog így elkezdett kiterjedni országos szinten, gyakorlatilag környező városok, nagyvárosok, postai út, mivel akkoriban nem volt még igazából még mobiltelefon, nem csak vezetékes telefonok voltak, nem voltak annyi az emberek olyan szinten kapcsolatban egymással, hogy most, hogy napi szinten pillanatokon fel tudok írni bárkit. Egymás ismerőst ajánlgatott. Mindenki volt egy másik ismerős, akkor még egy másik ismerős, az emberek már 2, 3, 4, 5 ismerőse, és ez körezi bővült folyamatosan. Legtöbbször a programcseréként eleinte személyesen, aztán pedig levélben működött. Ez megint érdekes dolog volt, mert gyakorlatilag postát használtuk kvázi internetként, akkor az volt a akkori internet, úgymond, a kapcsolattartás a fiatalok között. Ott is megvoltak a fortéok, tehát a bélyeg manipulálástól kezdve, tehát ingyen tudjuk egymásra küldeni a lemezeket. Volt néhány akkoriban ilyen papírúság, aztán PC Guru, meg ilyenek talán, ami szinte összehozott az embereket, mert igazából ott is voltak hirdetési felületek benne, ott is már lehetett találni más emberekre. De igazából, mivel én vidéki vagyok, nekem úgy nehezebb volt kitörni, nem voltak olyan lehetőség, mint Pesten, hogy voltak különböző klubok, ahol az emberek összejöttek rendszeresen, csak ez a postai út maradt. Igen, eleinte írtam, hogy én ki vagyok, ki ajánlom, stb., de egy idő után ezt már nem kellett, mert akkor engem kerestek. Tehát eljutottunk arra szintre, mikor elkezdtünk csinálni különféle programokat, ilyen színdemókat, stb., hogy elkezdtek engem megkeresni, és akkoriban kezdtek kialakulni a csapatok. Tehát voltak olyan szoros kötődések, hogy ezek ilyen csapatok álltak, tehát ilyen gyakorlatilag egy 4-5 fős társaságok, akik együtt megosztották a munkát, voltak a grafikát csinálta, voltak a programozást, voltak ezeket egyberakta, voltak, aki terjesztette, szeppelte. Mikor az ember egy ideig játszik a gép, akkor úgymond kvázi ráun, és akkor rájön, hogy valami több kell, mégis több kell, és akkor jön a kreativitás, hogy valamit csinálnom kellene. Akkor van, aki mondjuk elindult a zene irányába, van, aki elindult a grafika irányába, és akkor gyakorlatilag ezek az emberek úgy megtalálták egymást. Volt, aki megcsinálta a grafikát, voltak a zenét, és ezt összeraktuk, és úgy összeállt az egész. Szerintem az első mérföldkő ebben ez a Terror News volt gyakorlatilag. Volt korábban egy csapatunk, ami a Terrorist névre hallgatott, és innen jött a Terror News ötlete is, tehát kiadtunk bizonyos kisebb dolgokat, és akkor jött ez a nagyobb projekt, hogy valamit kellene, egy összefoglaló dolog, hogy mégis egy ilyen gyakorlatilag kvázi most mint egy internetes újság, annak úgymond kis testvére volt. Volt benne közélet, volt benne informatika, gyakorlatilag minden. És ebben az újságban gyakorlatilag benne volt a címünk, a postacím, és elkezdtek jönni ezek a levelek, hogy tök jó, tetszik, van-e új szám, és akkor küldtek üres flopikat, milyen flopira felmásoltak, és akkor ment. A csapatban volt olyan, aki direkt ezzel foglalkozott, ez a szweppeléssel. Ő gyakorlatilag terjesztette ezeket az elkészült dolgokat. Volt, aki csak az zenével foglalkozott, ő megkomponálta a háttérzenét, minden számnak akkoriban nem igazán volt még a számítógépes grafika ennyire profi, mint most, és majdnem azt mondom, hogy pixelről pixelre alakították ki a képeket, újra azolták meg, hogy gyakorlatilag egy kép, amit látunk, az pixelenként az automagrafikus, és minden számnak külön borítója volt, egyedi. És egyre nyilván egyre komolyabb, egyre jobb lett.
Tehát a Commodore Plus 4 mindig is a Commodore 64 árnyékában volt szerintem. Tehát a Commodore 64 lényegesen több, lényegesen komolyabb alkotások jelentek meg. Nyilván a hardware is komolyabb volt, tehát ez adott volt az egész. Aztán később jött még az Amiga is, ami egy álomgép volt a Plus 4-esek személyében például. De úgy gondolom, hogy maga a Plus 4-es társadalom, akkor ilyen fiatalok olyan szinten összeadtak meg olyan szinten kitettek magukért, hogy tehát a kisebb hardware és a kevesebb srác mégis egészen komoly dolgokat tudott összehozni. Partik voltak, sőt a partik általában úgy voltak, hogy nem is csak Commodore 64-re voltak meg, hanem voltak ezek a számítógépes partik, és hogy gyakorlatilag minden különféle kategóriákban voltak versenyek. Volt például, mint a grafikai verseny, ott teljesen mindegy volt, hogy most milyen gépen csináltak valaki, ott nyilván magát a grafikát nézték, de voltak a demók, ami külön volt. Commodore 64, Commodore Plus 4, Amiga, és külön rangsolták őket, nyilván nem egyiket a másikra vetették össze, hanem gépen belül, kategórián belül vették össze. Mindig is a Commodore 64 árnyékában volt, de úgy gondolom, hogy vállalható, és tényleg egy egész jó kis szín jött össze itt is. A szikra gyakorlatilag onnan indult, hogy a csapaton belül tagok egymásnak a programokon kívül küldettek ilyen kis saját novellákat, verseket, vagy olyan gondolatokat, akár vicces monológokat, és ezt úgy gondoltuk, össze kell szedni egybe. És akkor gyakorlatilag, hogy lehetne ezt megoldani? Gyakorlatilag újságformában. Nyilván papírúságban nem gondolkodhattunk, mert kicsik voltunk, ahhoz vidéken nem is úgy működött, ezért mi lenne, ha ezt digitális formában csinálnánk meg? Jó, de jött a második, hogy lehet majd terjeszteni. És akkor jött, hogy ugyanúgy, mint ahogy demókat is terjesztjük. És akkor elkezdődött ez ilyen egy kis egyszerű szinten, aztán végül szépen így fejlődött. Azt hiszem, ez egy kicsit olyan furcsa volt, mert mivel nekem jutott az eszembe a dolog, vagy én fejem pattant ki, én kezdtem először összerakni az egészet, mutattam a többieknek, ők helyeselték, és ez a dolog ez megmaradt. Ha volt valami küldették nekem, egybe gyúrtam gyakorlatilag, utána ez a kör, ez bővült. Az ország minden részről, tehát tényleg azt mondom, hogy teljes országból kaptuk utána az anyagokat, meg a különféle publikált dolgokat, sőt, a végén nem hiszem, hogy voltak olyanok, hogy kifejezetten, majdnem azt mondta, hogy úgy pitiztek érte, hogy bekerülhessenek. Ez gyakorlatilag úgy kell elképzelni a lemezújságot, hogy menüpontok voltak benne felül, és ott csoportosítva voltak a témák. Tehát volt benne közélet, volt benne informatika, de semmi nem volt röghöz kötve, tehát igazából ez nem fix rovatok voltak, ezek változtak. Mindig annak megfelelően, hogy milyen igények voltak, mi az, amit még pluszba hozzátettünk, mi az, amit kivettünk. Tehát amit kaptunk, gyakorlatilag abból gazdálkodtunk, és abból próbáltuk ki az a legjobbat. Elinde csak a csapaton belül voltak az írások, aztán utána, amikor megjelentek ilyen különféle toplisták, ahol demókat rangsoroltunk, ilyesmire, külsősök kezdtek el szavazgatni erre, és voltak egy-két ember, aki elkezdett saját munkáit meg akart velünk osztani, és elküldte. És akkor tényleg tetszett is nekünk, és miért ne? És az a koncepció megmaradt, sőt, egyre bővült, és a végén majd gyakorlatilag az volt, hogy csapatok nem is igazán írtak bele, mások koncentráltak, mi csak összegyújtok az egészet egybe. Mikor az egész lemezújság már kezdett befutni, akkor gyakorlatilag emlékszem, hogy a postás nap ilyen 20-25 leveleket hozott nekem, és igazából ez falun nagyon furcsa volt, hogy nem is értette, hogy mi ez az egész, hogy miért van ez a sok-sok levél, mások vastag borítékok, mert mindegyikben floppy-lemezek voltak. Az úgy működött, hogy valaki küldte az anyagát egy kis floppy-lemezen, gyakorlatilag mi azt felhasználtuk, és azon a flopin visszaküldtük neki a kész újságot, mikor elkészült. Tehát az akkori világban egyébként ez egy érdekes, meg nagy dolog volt, ez a mai szemmel nézve egy fiatalnak ez már szerintem viccesen röhelyes, mert a legegyszerűbb városi weboldal is komolyabb ennél. Viszont benne pont az volt a lényeg, hogy mindenki kreatív lehetett, szabad lehetett, nem igazán voltak szűrések benne. Nyilván a vulgáris dolgokat azt próbáltuk valamilyen szinte szűrni, meg sértések, ilyesmi, viszont bárki bármire jött, ott nem voltak korlátok. Akkoriban nem volt még ennyire komoly ez a törvények sem voltak ilyen szinten komolyak, hogy most személyiségi jog, stb. Gyakorlatilag bárki bármit megtehetett, úgymond, egészséges kereteken belül, és ezt sokan ki is használták. Sőt, ha azt nézzük a mai szemmel, a maga az újság neve is már egy nemzetbiztonsági kockázatot vetne fel szerintem, ha valaki ennél vannak egy újságot, de nyilván akkor ez senki nem foglalkozott meg, ez egy jó hep volt. Az első időszakban próbáltuk, hogy valami tehát értékelhető mennyiség legyen, sokszor nem is volt meg, de mikor eltelt mint 2-3-4 hét, vagy mondjuk egy hónap, azt hiszem annyi volt nekünk belőle, akkor mindig kiadtuk, hogy a rendszerség meg legyen benne. Viszont egy idő után már nem kellett ezzel foglalkozni, mert annyi anyag volt, hogy akkor válogathatunk benne, hogy mit teszünk be, mit nem. A kezdeti időkben a Commodore-os plusz 4-es korszakban ez floppy lemezen volt. Ha valaki akarta, elküldeni neki egy floppy lemez, általában egy válaszborítékot, egy bélyeggel, és akkor gyakorlatilag mi ezt ingyen bélmentve visszaküldtük neki.
Egy idő után volt az, hogy átértünk a PC vonalra, ott már nagyobb lemezek voltak, ott már komoly médiák voltak, de gyakorlatilag az elve ugyanez volt annak is, postai út gyakorlatilag szinte kizárólag, csak és kizárólag. Úgy emlékem szerint, mikor az újság megszűnt, még akkor sem volt internet, tehát nem is lett volna lehetőségünk arra, hogy itt terjesztünk, tehát csak ez a megoldás volt. A másik, ami rendszeresen voltak ilyen nagyobb városokban ilyen összejövetelek, ilyen színpartik, és gyakorlatilag ott cserégették egymás között az emberek a programokat, és gyakorlatilag az újságokat is úgy így terjedtek. Az újság fokozatosan fejlődött, igazából egy olyan emlékem van, hogy egyszer a postás leült hozzánk, pakolgattak el leveleket az asztal, és azt mondta, hogy most már mondja majd mi ez, mert ő nem érti, hogy az egész utcában nem jön annyi levél, mint ide erre a címre napi szinten. Ez olyan 20 levelet jelentett mondjuk naponta, és elmondtam neki, de nem is értette, egy darabig gondolkodott, aztán elment. Tehát az ember tudatában még nem volt benne, tehát ez a számítástechnika ez még egy kicsit ilyen gyerekcipőbe járt akkor a hétköznapi gondolkodásban. Viszont úgy gondolom, aki ezt ebbe a világba belecsöppent, az ebből nem tudott megkilépni később. Tehát megfertőzte. Rendszeresen voltak visszajöttek levelek, mert akkoriban egy divat volt, hogy a bélyeket viasszal bedörzsöltük, ráment a bélyegző, aztán viasz ledörzsöl, és akkor gyakorlatilag postatiszta bélyegünk volt. És ezeket le kell áztatni, újra ragasztani, és egy idő után már 10-20 használatán olyan vastag volt a bélyeg, egyszerűen vastag volt, mint a boríték, és visszajött, hogy probléma vele, és nem küldték el, ilyenek előfordultak sajnos, akkor ment rá a másik ragasztott bélyeg, ami csak 3-szor volt használva, és akkor az nyilván ugye működött még megint hetekig. Valahogy ki kellett használni a lehetőségeket. A kiskapukat akkor is megtalálták a fiatalok, mint ahogy ma is megtalálják. Mivel nekem ez volt a hobbim, tehát gyakorlatilag azt jelenti, hogy a szabadidőmnek a 90%-át ezzel töltöttem el. Ez nekem kikapcsolódás, hobbi, szórakozás, minden egybe volt. Akkor még iskolába jártam, aztán középiskolát kezdtem, vagy általános középiskola eleje talán úgy emlékszem, és hazamentem, leveleket átnéztem, otthon várt a nagy csomag levél, átnéztem, feldolgoztam, egy kicsit foglalkoztam mással, aztán este megint ugyanez. Tehát napi szinten rutinszerűvé vált, hogy 2-3 óra iskola után, aztán meg este folyamatosan megint. A szerkesztés általában úgy ment, hogy a beérkezéskor mindent elolvastam, és ezeket már akkor abban a pillanatban beraktam a programnak a magjába, hogy ez ebbe a kategóriába kell, az abba a kategóriába kell. Olyan volt, hogy már volt hasonló, vagy nem annyira volt címke, akkor azt félretettem. Azt általában többének elküldtük, hogyha úgy gondolták, hogy jó vagy nem jó, akkor bekerült vagy nem került, vagy a szerzővel megbeszéltük, hogy mit kéne módosítani, kivenni a csúnya szavakat, bármi. Gyakorlatilag is mikor napi szinten ez fejlődött, és még összeállt az egész, akkor azt mondtam, hogy na, most már tényleg ez egy kész, adjuk ki. És utána jött a következő szám, ugyanígy kezdődött előre minden. Akkoriban nem is tudtuk, hogy mennyien olvassák, hogy mennyien nézik ezt az újságot, tehát egyáltalán nem voltunk vele tisztában, viszont mikor azzal szembesültünk, hogy Pécsről, Győrből, Budapestről, Szegedről, kisfalvakból mindenhol jönnek levelek, akkor gyanússá vált, hogy itt valami nagyobb dologról van szó, mint amit gondolunk. És igazából ezek a éves ilyen komputer karácsonyokon, meg ilyen nagyobb rendezvényeken jöttek elő, hogy úristen, mindenki ismer, hogy tudja a nevem, ki vagyok, stb. Keresik, kérik. Tehát nekem ez olyan furcsa volt. Valószínűleg a terrorhúzat azért van népszerűbb, mint a többi hasonló újság, mert kisebb volt nálunk a cenzúra, nagyobb, tágabb teret adtunk mindenféle témának, tehát tényleg a közélettől, a csajozáson át a programozásig minden volt benne, tehát mindenki megtalálta azt, ami érdekli benne. Illetve jó időben, jókor kezdtük. Tehát az első között indultunk, ez biztos, és sokáig is csináltuk. Azt hiszem talán 80 szám készült el összesen. Nagyságrendileg körülbelül. Mikor átment az újság vagy plusz nérő PC-re, akkor gyakorlatilag egy új bázis kellett megszólítani vele. Az egész egyébként azért indult el, mert elmegett az első PC-m, és igazából szerelem volt első látásra. Egymás mellett a kettőt vittem még egy darabig, a Commodore-t és a PC-t, de kvázi önzőségben, mert a PC jobban megkötött a szívem, ezért az újságot átvittem PC-re. Tudom, hogy ez nagy szakítás volt, egy nagy csalódás volt a Commodore-osodnak, és voltak is utána még folytatásra kísérletek, de igazából soha nem valósult meg úgy érdemi formában. Emlékeim szerint már akkor is a korábbi csapat, a Terrorist, azt hiszem ekkor tájtalógott, tehát a Criminal Gang formációvá, mert gyakorlatilag abban a csapatban több mindenki szerzett már PC-t, mivel az országban kezdett elterjedni, és nyilván egy teljesen más platform volt, és mivel ők is igényelték, gyakorlatilag ezért megbeszéltük, hogy akkor tényleg itt kellene tovább vinni ezt az egészet, és ezt tovább is vittük, és igazából szerintem a sikere nem volt kisebb, sőt. De azt a mai napig viszont
tudom, meg emlékszem rá, hogy a plusz 4-es időkben sokkal élhető volt a szín, tehát nagyobb volt az összetartás a fiatalok között. Igazából a kezelhetőségben nem volt probléma, az érdeklődésem kezdett megváltozni. Maradtam az informatikán, csak más területek kezdtek el érdekelni, és ezzel kicsit úgy háttérbe szorult, és már egy idő után azt éreztem, hogy kicsit sok nekem, és nem tudom úgy vele, nem tudom olyan kedvel csinálni, mint ahogy korábban, és úgy jöttem, hogy akkor inkább ezt, ha nem jön, akkor nem jön annyira, hogy muszáj, vagy nem jön annyira, hogy jól esik, hogy jó eső érzés hoz, akkor inkább nem is csinálom. Legtöbbször voltak fix írók, akik szinte minden számba értek, mert ők folyamatosan elláttak minket anyaggal, de mindig volt egy-két ember, aki azért megpróbálta, betettük, aztán később mégsem folytatta. Nem lehetett tudni előre mindig, hogy mikor, miről fogunk, vagy milyen cikkek lesznek benne. Általában a legtöbb publikáló vagy író az gyakorlatilag egy hasonló tárgykörben mozgott. Voltak ilyen kult személyiség, mint a Tomcat, aki szerintem a mai napig mindenki ismeri nevét. Ő rendszeresen, tehát neki megvoltak ezek a kicsit elvont vonal, de ezt egyébként imádták az emberek. Szerintem ez is egyik nagyban hozzájutott elmű sikeréhez, ez a szabad elvű, szabad szájú hozzáállása. Volt, aki a technikai területen volt nagyon jó, és ebben nagyon jó dolgokat ért. Volt, aki mondjuk rengeteg voltak ilyen novellák, versek, lehet, hogy másodszor olvasta, de voltak, hogy kifejezett ezért keres az újságot. Tehát gyakorlatilag sokszínűséget tette szerintem népszerűvé. Akkoriban is voltak nyomtatott újságok, de általában ezek ilyen specializátorok, vagy játékokkal foglalkoztak, csak mondjuk az ifjúságnak a bizonyos problémájával foglalkoztak. Az a profik voltak, tényleg profin, abban a tájkőben nagyon profin meg voltak szerkesztve. Mert nem mese közelítette ezt, viszont itt meg olyan bővek voltak határok, meg tényleg annyira szabadszájú volt az egész, hogy gyakorlatilag ez megfogta a fiatalokat. Többször volt olyan, hogy bizonyos cikkek idézővel kiverték a biztosítékot egyes embereknél, és erre megjelentek a válaszcikkek, amik a következő számban megjelentek. Sőt, olyan is volt, hogy már a válaszcikk nem jelentett meg, mert olyan szinten szelektálni vagy cenzurázni kellett, hogy ez már nem tűrt volna a festéket, de voltak ilyenek, és ez viszont bizonyította nekünk, hogy jó úton járunk, mert van rá érdeklődés, és felfigyelnek rá az emberek. Az én döntésemben múlt, hogy mi kerül bele, mi nem kerül bele, de nem tagadom, voltak olyan dolgok, és ami nekem a szívemhez nem áll közel. Viszont láttam benne a minőséget, és azt miért ne? Tehát miért gondolkodjak én úgy, mint bárki más? Miért nem lehet felvállalni, hogy ez jó, ez nem jó, ez másnak lehet, hogy jó. Ami nekem jó, nem biztos, hogy másnak nem jó. És még hogy voltak olyan szerzők, akinek kifejezetten szívesen voltam én is a levél, sőt, ha belegondolok, akik igazából megmaradtak a nevek, gyakorlatilag ők azok, akik a mai napig valószínűleg a cikkeik is hatás volt, nem, hogy Fernandez, Tomke, stb. Az ő cikkeik igazából hatása volt, hát nem szerettem őket, ők valószínűleg mindig be is kerültek a személyes közösségem miatt, de volt olyan, ami nekem nem volt annyi jó, de mások viszont nagyon tetszett, és reflektáltak rá az emberek. A cikkeken kívül általában bekerültek később már ilyen kiemelt anyagok, tehát toplisták, vagy pedig képek. Ezeket úgy kell elképzelni, akkor nem volt internet, hogy beütöm, hogy bármi, és akkor kidob 300 millió képet arra a témára, hanem ezeket össze kellett vadászni, ugyanúgy egymásra küldetni, de nem tudtunk hozzájutni. Gyakorlatilag ez nagyon nagy szó volt, hogy bekerül egy Terminátor a kép, vagy egy bármilyen olyan dolog, ami mai világban szerintem a gyereknek egy 3 másodperc előkeresni egy okos telefonon, de akkoriban nehezebb volt ezekhez hozzájutni, meg csoda volt. Többször volt, hogy bizonyos kisebb programokat mellékeltünk hozzá mellékletként, és akkor gyakorlatilag ami hasznos funkciók, már azzal is terjesztjük magát a programot újsággal együtt, segédprogramok, ilyesmi. Volt olyan is, hogy csak egyszerűen kaptunk egy jó képet, és ezt meg kéne osztani, mert ez tényleg jó, és sok mindenkit érdekelt, de sokszor volt olyan, hogy egy bizonyos cikkhez kerestem képeket, volt egy kisebb gyűjteményem, ahol tájképek, ilyen képek, olyan kategorizálva voltak a tematikusan a képek, és abból válogattam ki. Internet hiányában tehát ez nevetségesen hangzik, viszont akkoriban ez kincs volt. A csapatban voltak ezek a terjesztők, és gyakorlatilag ők a programokon kívül minden más dolgot, zenéket, képeket terjeszgettek, és tőlük kaptam ezeket folyamatosan. És kaptam önleszve, én pedig kikategorizáltam magamnak. Igazából az egésznek a motivációja eleinte a kreativitás, hogy valamit meg tudjam én a kreativitásomat, valamit alkossak, tehát ez volt. Később pedig a kvázi sikereket látva nem tudtam megtenni, nem hagyom abba, és csak úsztam az álló, úgymond. Illetve nagyon jó volt ez arra, hogy mindenbe be tudtam kóstolni. A zeneszerkesztésben, ami akkoriban még úgy szinte gyerekcipőben, de már voltak számítógép zeneszerkesztő programok, ki tudtam próbálni magam, ki tudtam próbálni a grafikák készítését. Tehát gyakorlatilag minden területen egy kicsit úgy tudtam magam fejleszteni.
Hát megmondom, leginkább ami ezek a újságok kapcsolatban megmaradt nekem, így a sok év távlatából, az Tomcatnek a biztos idegút kiverő cikkei, amire szinte mindig tudtam, mindig jönnek a reakciók rendszeresen, sok. Sőt, elmészem azban az időben saját könyvet is ért, amit megkaptam, és az nekem csoda volt, hogy ő eddig fejlődött, és szerintem ő egy olyan személyiség, aki ezt a vonalat keményen képvisel a mai napig, mindenféle ellenással dacolva. Általában rengeteg olyan levelet kaptam, amiben csak magát az újságot kérték, küldtek egy üres flopit, küldtek egy válaszborítékot, hogy küldjem el az újságot, és sokszor ilyenkor a levél vagy a boríték mellett megkaptam egy levelet is, hogy miért tetszik-e neki, mi nem tetszik neki, mit szeretne máshogy. És akkor nyilván ezt bepróbáltuk a tudatunk kapcsolatban beépíteni az egészbe, hogy amennyiben lehetőség volt rá, és jónak gondoltuk, akkor miért ne? Emlékeim szerint napi 20-25 levél volt körülbelül, max. 30, amit én postai úton vittem magammal. Tehát rendszeres látogató voltam postának, szatyrokkal mentem, adtam be minden nap. Tehát akkoriban nem voltak még ilyen közös találkozók, mint a mai időkben, youtuberekkel rajonganak a fiatalok, egyáltalán nem, viszont személyesen ezeken a komputer karácsonyokan rendezvényeken találkoztunk a csapattagjaival, meg egy ismertebb cikkírókkal. Volt, hogy beültünk sörözni, vagy volt, hogy elmentünk pizzázni, stb. Utána. Tehát voltak ilyen külön kis találkák is, ahol az ország minden szegedő, Pécsről, Győrből, stb. Szedtek az emberek, és jól leszük magunkat együtt. De nem voltak ezek a nagy rajongó hadak, mint most. Tehát ha vidékre az ember felutazott egy ilyen nagy rendezvényre, például egy komputer karácsonyra, akkor személyesen engem az lepett meg, hogy úristen, mennyi ilyen őrült, fanatikus fiatal van, mint amilyen én is vagyok, és általában meg volt beszélve a csapat többi tagjával, hogy mára bejártnál. Találkoztunk, együtt mentünk be, együtt fedeztük fel, jól leszünk magunkat. Tehát gyakorlatilag egy olyan közeg, ahol az ember belépett, és akkor a saját fajtája között érezte jól magát. Ha az ember belépett, akkor általában hosszú asztalokat látott, tele gépekkel, monitorokkal, illetve akkor is voltak már ilyen promós kiállítók, de még hadilábon állt a dolog. Emberek egymás között programokat cserélgettek, mindenki a képernyőt bámulta. Ezek a rendezvények voltak akkoriban igazából a helyszínei a közös személyes találkáknak. Tehát most nem levél útján, hanem végre személyesen tudunk beszélni, találkozni, összeülni. Tehát ezek tényleg erre voltak jók. Kapcsolattartás, új kapcsolatokat ismertünk meg. Közeli nagyváros Debrecen, ott voltak összejövetelek, ilyen éves, egy-két alkalommal, tehát nem olyan nagy rendszerességgel. A gyakorlatilag ugyanaz volt, mint a pesti, csak kicsiben. Kis közösségi házban, kevesebb emberrel, de gyakorlatilag ugyanazt a feelinget tudta megjelenni és az ember. Mivel nekem helybe közel volt, ezért azt rendszeresen látogattam, de ott mégis a budapesti volt a nagy, az igazi. Általában annak ide a csapatunknak az volt a lényeg, hogy mindig többet nyújtsunk, mint a többiek. Tehát mi legyünk a legjobbak, mi legyünk a legügyesebbek, legkreatívabbak, legújabb dolgot hozzuk be a színéletébe, és tényleg volt egy ilyen ki nem mondott versengés a csapatok között. Valahogy ez bennem úgy nem volt bennem, mert nekem ez a lemezújság volna, amikor megjelent, akkor ugye egy kicsit úgy ez volt a fő csapásirány, ez háttérbe szólt nálam a többi dolog, de tudom, hogy a csapaton többi tagja például kifejezetten azért ment, hogy most jobb zenét csináljak, szebb grafikát csináljak, legyünk a legjobbak. Soha nem voltunk a legjobb csapat, erre emlékszem, de sokan ismertek minket, ez kétségtelen. Mi vidéken sétálkedünk, vannak ilyen kasztok, hogy vannak a top csapatok, vannak olyanok, akiket lenéznek, igazából lémene tekintenek. Én pontosan Pesten szembesültem ezek a dolgokkal, ilyen nagyobb rendezvényeken nálunk. Ez annyira nem jött úgy elő. Tudtuk, hogy létszék a dolog, de valahogy a vidéki emberek hozzáállása egy kicsit másabb. Mi szívesebb adunk, szívesebben kapunk, vagy szívesen kapunk hadnak. De mikor felköltem, emlékszem, Budaörsi csapatunk is, ő már ez a lenéző stílus képviselte, ki a lémer, ki nem lémer, ne gyere ide, ne menj oda. A platformváltás Commodore PC-re nem az újság miatt történt, hanem általában tehát a tagok és PC-re váltottak, ezért kellett úgymond kvázi váltanunk, de nem is mindenki. Tehát akkor a csapat úgy megfeleződött, új tagok jöttek hozzá, tehát más néven is folytattuk emlékeim szerint. A PC-n a szerkesztés lényegesen egyszerűbb volt, sokkal komolyabb szerkesztőprogramok voltak már rá, tehát régen még Commodore-on magamnak szinte soronként javígattam ki a hibákat, stb. Itt már gyakorlatilag blokkonként tudtam hogy azt megoldani, tehát lényegesen egyszerűbbé vált a részemre az a dolog. Ez a lemezes küldözés gyakorlatilag hozott veszélyeket magába, mert gyakran előfordult, heti szinten volt 4-5 olyan, átlagosan mondom, hogy egy olyan lemez, ami megsérült, megnyomódott, vagy akár csak a mágnesétek megsérült, nem volt szemben látható nyoma, de mégsem leolvasni, és ez gyakorlatilag mindenkinek kellemetlen volt, mert új lemez kellett kérnünk, aki szerette volna, neki várakoznia kellett, de ez az internet korában elképzelhetetlen ez a dolog, hogy
Én várok bármilyen programra is napokat, heteket. Emlékeim szerint egy idő után már tehát a főbb szerkesztőknek olyan nagy ismertségi bázisa volt, akik szerettek volna szintén publikálni, hogy ő begyűjtötte tőlük ezeket a dolgokat, a publikációkat, és akkor egybe küldte el nekem. Sokszor már akár feldolgozva is, vagy szerkesztve is ajánlva, hogy kellene, milyen kategóriába kellene betenni, és lényegesen nagy könnyítés volt. Ezek a dolgok nem mennyire voltak lebontva, de hát mivel az ország olyan sok részéről publikáltak az emberek, hogy akkor majdnem azt mondom, hogy ilyen régiók alakultak ki. De nem direkt becsináltuk, hogy Jász, Nagykun, stb., hanem gyakorlatilag ez a Pécs környéki régió, vagy akiket ő általában személyesen vagy elért, találkozott velük, az ő publikációkat gyűjtögette össze. Emlékeim szerint igazán cenzúrázva semmi nem, mert amiben nem volt obszén vagy sértő dolog. Tehát gyakorlatilag szólásszabadságot beengedtük mindenkinek. Cikkek számát már nem tudom sajnos mennyi volt. Eleinte nagyon-nagyon kevés, hát 4-5-10, nem tudom. A végén már biztos volt ilyen 20-30-40, nem tudom, de kimaradt. Tehát ezek a srácok maguknak ajánlották, hogy neki van ilyen-olyan ismerőse, összegyűjtöget, és akkor elküldeni meg, hogy ő nem akar nekem postázni, de van az ismerőse, viszont szeretne publikálni, hogy elküldeti rajtaket, és gyakorlatilag így kialakult. Nem én kértem, hanem ezt gyakorlatilag ők ajánlották fel maguktól. Mivel én vidéken laktam meg az országnak a másik, gyakorlatilag a szélső részén, annyira nem keresgettek meg személyesen ezzel kapcsolatban. Viszont tudom, hogy például pesti kollégám, úgymond idézőjelben, ő rendszeresen személyesen is megkapta az anyagokat. Őt volt, hogy megkeresték. Akkoriban egyébként nem volt még ez olyan nagy dolog, hogy most kiteszem a címem, hogy a mai világban nyilván senki nem tesz meg. De ez akkor majdnem azt mondom, dicsőség volt, mint az, hogy titkoljam. A keretprogramot azt mindig én csináltam emlékeim szerint, a grafikákat viszont főleg minden számnak volt egy fő grafikája, azt mindig vagy a csapatból, vagy a beküldött grafikák is voltak havonta volt, akik 4-6 képből válogattunk. A ügyfelek, tehát olvasók is küldöttek be nekünk képeket, és ebből tudtunk válogatni. A zenéket is úgy válogattuk ki általában, hogy a beküldött anyagokból. Vagy voltak ismertebb zenék is, de akkoriban ezek főleg a Commodore korszakban nem voltak kézzenék, tehát nem tudtunk úgymond lopni sem, mert mind valami saját termék volt, ami az újság alatt volt. Volt lemezújság akkoriban több is, szép sorban jelentek meg, és emlékeim szerint tartottuk is a kapcsolatot valamilyen szinten ezekkel, meg érdekelt is minket nyilván, hogy többiek mit csinálnak. Nekem valahogy a Kendermag neve maradt meg ugye a hosszú évek távlatából. Nem akarok senkit megbántani, biztos volt sok más is, csak ez maradt meg az emlékeimben. Emlékeim szerint nem volt ilyen konkurencia harc, legalábbis bennem emlékeim egyáltalán nem volt ilyen. Tehát soha nem voltam az, aki néző most más mit, majd hogy. Mikor megszűnt az újság, utána később néhány évvel megkeresett pár akkori főbb szerkesztő, hogy tök jó a dolog, és aki kéne a nyomtatott formába. Tehát ők egy példányra gondolt, nem rendszersége, csak egy példányra gondoltak, hogy egy ilyen úgymond jubileumi nyomtatott példány, de végül is ebben nem ez semmi. Utána később az Inter korszakában újra megkerestek, hogy akkor Intertre kellene tenni az egész korábbi, de végül is végig gondoltuk, és az akkoriban, amikor megcsináltuk, akkoriban jó volt, meg semmi, de a mai világban szerintem nevetséges, ami benne van. Tehát egy 6 éves gyerek szerintem 5 percet komolyabb dolgokat meg tud csinálni, mind technikailag, mind grafikailag, mind akár tartalmilag is talán. Ez az akkori korosztálynak szólt, ez a mai világban szerintem nem állna meg a helyét. A Commodore korszakban a szerkesztés eléggé bonyolult volt, mert technikailag veszők, itt-ott szünetek, tehát hogy formai rendben legyen a dolog, az elég sokat kellett utólag munkálkodni vele, de magáról a tartalmiról, szellemi megfogalmazásokkal nem foglalkoztunk. Azt meghagytuk úgy, ahogy van, az adott szerző, ahogy kitalálta. Ezt nem tudom megítélni, hogy ez mennyire járult hozzá a fiatal későbbi érdeklődéséhez, de viszont ha már egy olyan dolog volt, egy olyan terület, ami őt korábban nem érdekel, viszont ennek hatására mondjuk elkezdett novellát olvasni például, akkor már megérte. Összességében csak jó emlékeim vannak ezzel a dolggal kapcsolatban. Egy nagyon jó hobbi volt, nagyon jó szórakozás, kreatívnak éreztem magam, meg tudtam élni magam benne. És úgy gondolom, hogy ezzel, hogy ezt létrehoztuk, gyakorlatilag nagyon sok embernek a szórakozását biztosítottuk.